Az emberek már évezredek óta termesztenek szőlőt, beleértve ősi civilizációkat is, akik magasztalták a szőlő szerepét a borkészítés során történt felhasználása miatt. Azonban a szőlő fogyasztható önmagában is, finom és tápláló falat lehet egy-egy főétkezés között. A természetben különféle színekben fordul elő, beleértve a zöldet, pirosat, feketét és sárgát. Napjainkban számos formájában elérhető, fogyaszthatjuk magos és mag nélküli fajtáit, mazsolaként vagy akár gyümölcsléként is. Videónkban most a szőlő 8 pozitív élettani hatása kerül bemutatásra, azonban mielőtt tovább megyünk, kérlek iratkozz fel csatornánkra és lájkold ezt a videónkat. Támogathatja a szív egészségét. A szőlő rendszeres fogyasztása több módon is támogathatja szívünk egészségét. Egy csésze szőlő, ami nagyjából 150 g-nak felel meg, akár a napi szükséges kálium mennyiség 6%-át is tartalmazhatja. A kálium többek között fontos szerepet játszik az egészséges vérnyomás fenntartásában, amit úgy ér el, hogy segíti az artériák és vénák tágítását, ami már önmagában is csökkentheti a vérnyomást. Ezen kívül segíthet a nátrium kiválasztásában, és megakadályozhatja az artériák és vénák beszűkülését, ami a magas vérnyomás kialakulásáért is felelős lehet. Már több rendelkezésre álló kutatás arra a következtetésre jutott, hogy a túl alacsony káliumszint nem meglepő módon magas vérnyomáshoz vezethet. Ezért is fontos, hogy figyeljünk a nagyjából napi 5 g mennyiség bevitelére. A szőlőben található jótékony vegyületek azonban nem csak a vérnyomás csökkentésében játszhatnak szerepet, de a koleszterin szintet is jótékonyan befolyásolhatják. Ez a tulajdonsága annak köszönhető, hogy segítheti a koleszterin felszívódását. Itt azonban fontos megemlíteni, hogy a kutatók azt találták, hogy a fehér szőlő esetében ez a hatás nem érvényesült olyan hatékonyan, mint más szőlőfajták esetében. Gazdag antioxidánsokban. Az antioxidánsok olyan vegyületek, amelyek segíthetnek helyreállítani a sejtekben a szabadgyökök által okozott oxidatív károsodásokat. Az oxidatív stressz számos krónikus egészségügyi állapottal összefüggésbe hozható, beleértve a cukorbetegséget és rákos megbetegedéseket. Jó hír, hogy a szőlő rendkívül gazdag a jótékony antioxidánsokban, legmagasabb koncentrációja a magvakban és a héjában található. Egy-egy szőlő antioxidáns mennyiségét jelentősen befolyásolhatják olyan tényezők, mint a fajtája, érettsége, betakarítás utáni tárolása, illetve a környezeti tényezők. Nem utolsó sorban az is elmondható, hogy a szőlő igen gazdag C-vitaminban, luteinben és L-laksavban. Ezek mindegyike szintén erős antioxidáns hatással bír. Rákellenes tulajdonságokkal rendelkezik. Ahogyan már említésre került, a szőlő igen gazdag antioxidánsokban, amelyek akár rákellenes tulajdonságokkal is rendelkezhetnek. Például a szőlőben megtalálható úgynevezett resveratrol kifejezetten előnyös lehet a gyulladások csökkentésében, és akár a rákos sejtek növekedését és terjedését is megakadályozhatja a szervezetben. Ezen kívül gazdag kvercetinben és katecinben. Ezen antioxidánsok mindegyike rákellenes tulajdonságokkal rendelkezik. Korábban végzett kísérletek pedig azt mutatják, hogy a szőlőkivonatok gátolhatják az emberi vastagbél és mellráksejtek növekedését és terjedését. Igaz, hogy a rendelkezésre álló tanulmányok igen szűkösek jelenleg, azonban ahhoz kétség sem fér, hogy az antioxidánsban gazdag ételek rendszeres fogyasztása, mint a szőlő, valóban csökkenthetik a rákos megbetegedések kialakulásának kockázatát. Előnyös lehet a szem számára. A szőlőben megtalálható növényi vegyületek védelmet nyújthatnak gyakori szembetegségekkel szemben. Például egy egereken végzett vizsgálat azt találta, hogy a szőlőt fogyasztó egerek retinája jobban működött, illetve kisebb mértékben károsodott szemben azokkal a társaikkal, akik nem ették ezt a gyümölcsöt. Továbbá a szőlőben megtalálható resveratrol képes megvédeni a szem retináját az ultraibolya fényektől, ami már önmagában is csökkentheti az időskori makuladegeneráció kialakulását, amely egy gyakori szembetegség az öregebb korosztálynál. Sőt, kezdetleges tanulmányok már arra a következtetésre jutottak, hogy a resveratrol még a szürkehályog, zöldhályog és a diabéteses szembetegségek kialakulásának esélyeit is csökkentheti. Javíthatja a memóriát, figyelmet és a hangulatot. Egy 12 hetes, 111 felnőtt bevonásával készült vizsgálat során a résztvevők napi 250 mg szőlőkivonatot fogyasztottak.
A vizsgálat végén a résztvevők 82%-a jelentős figyelemjavulásról számolt be, és a memória, illetve nyelvszintet felmérő teszteken is jobban teljesítettek, mint a vizsgálat elején. Egy másik tanulmány pedig azt találta, hogy 250 ml szőlőlé 20 perccel az elfogyasztását követően javította a hangulatot és a memóriával kapcsolatos készségek gyorsaságát. Végezetül az is elmondható, hogy a resveratrol védelmet nyújthat az Alzheimer-kór ellen azáltal, hogy csökkenti az agyi gyulladást és eltávolítja az amiloid béta-peptidet, amelynek felhalmozódása ehhez az állapothoz kapcsolódik. Támogathatja a csontok egészségét. A szőlő számos olyan ásványi anyagot tartalmaz, amelyek a csontok egészségéhez szükségesek. Gazdag káliumban, mangánban, B és C vitaminban, illetve K-vitaminban. Ezen ásványi anyagok mindegyike segíthetnek megelőzni a csontritkulást. A legújabb kutatások pedig úgy találták, hogy a resveratrol még a csontok sűrűségét is javíthatja. Egy 8 hetes vizsgálat során szárított szőlőporra letettek patkányokat. A vizsgálat végén a kutatók arra lettek figyelmesek, hogy a patkányok csontozati felszívódása és kálcium visszatartása javult, szemben azokkal a társaikkal, akik nem kaptak szőlőport. Jótékony hatással lehet a hajra és a bőrre. A resveratrol több módon is támogathatja hajunk és bőrünk egészségét. Valójában ez a vegyület igen népszerűvé vált a különböző kozmetikai termékekben, mivel képes áthatolni a bőrgáton és növeli a kollagén koncentrációt, valamint védelmet nyújt a napsugárzás okozta káros UV-sugaraktól. Sőt, a resveratrol kollagénre gyakorolt pozitív hatásának köszönhetően még a sebgyógyulás folyamatát is felgyorsíthatja, és még a hajnövekedést is támogathatja. Az oxidatív stressz és a gyulladások felgyorsíthatják a hajhullás folyamatát, azonban a resveratrol elősegítheti a haj növekedését és megvédheti a hajhagymákat a gyulladásoktól és a különböző környezeti hatásoktól. Segíthet az elalvásban. Már több vizsgálat is felhívta a figyelmet arra, hogy a megfelelő diéta és a jó minőségű alvás között szoros kapcsolat áll fenn. A szőlő a melatonin nevű elalvássegítő hormon természetes forrása, amely szabályozza az alvás ébrenlét ciklusát. Érdekessége, hogy főleg a szőlőhéjában fordul elő, ezért olyan termékekben is jelen van, mint a szőlőlé vagy a bor. Fontos azonban megemlíteni, hogy a melatonin leginkább akkor támogathatja az alvást, ha megfelelő időben történik a fogyasztása. Így, ha ilyen céllal szeretnéd alkalmazni, akkor a legjobb, ha lefekvés előtt bekapsz néhány szem szőlőt, vagy esetleg megiszol néhány korty finom bort. Összegzésként elmondható, hogy a szőlő fontos tápanyagokat és növényi vegyületeket tartalmaz, amelyek segíthetik egészségünk megőrzését. Többek között támogathatja szívünk egészségét, előnyös lehet a szemünk számára, és még a hajunkra és bőrünkre is jótékony hatással lehet. Nem utolsó sorban pedig nagyon finom és könnyen hozzáadható étrendünkhöz, szinte bármikor elfogyasztható 2-3 friss szőlőszem a nap folyamán egy-egy étkezés között. Te szereted a szőlőt? Ha igen, melyik típusát fogyasztod előszeretettel? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett a videónk, akkor lájkolj minket, oszd meg ismerőseid között, és iratkozz fel csatornánkra is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!